Ijesztő hangok. Tű, ma az űrbe megyünk kalandozni. Hurrá! Ha-ho, pokolyó! Ha-ho, pátó! Ha-ha! Mi az, pátó? Te akarod vezetni az ummantót? Ajaj, pátó! Megmondanátok pátónak, hogy legyen óvatos. Légy óvatos, pátó! Talán az az alkatrész nem is volt annyira fontos. Vagy mégis lehet, hogy fontos volt? Úgy látszik, meg kell keresnetek az ummantó hiányzó alkatrészét. Arra! Szerintem pátó másfelé szeretné keresni, pokolyó. Mi volt az? Pátó, nagyon furcsa hangot hallott, pokolyó. Lehet, hogy csak képzelődtél, pátó. Egyáltalán nem képzelődtél. Ez egy... űrlény. Pokolyó nem hiszi el, hogy pátó látott egy űrlényt. Mondjuk meg Pokolyónak, hogy mi is láttuk, jó? Igen! Tényleg van itt egy űrlény. Pátó, pátó! Óvatosan! Megmondanátok Pokolyónak, hogy hol van az űrlény? A fejeden! Tűha! Hiszen ez az ummantó hiányzó alkatrésze. Pátó, hát ezért üldözött téged. Csak vissza akarta adni. Görög dinnye. A kedvenced, pátó. Úgy látom, lett egy igazán jó barátod, pátó. Thank you.
Ideje hazaröppenni, nem sokára ágyba kell bújni. Ne félj, Pátó, majd máskor meglátogathatod az új barátodat. De a vezetést egy kicsit még gyakorolnod kéne. Jaj, de kedves! Éljen, Pátó, éljen, Pokolyó! És éljen a barátkozás! Pápá, nem sokára találkozunk! Pokolyó! A rémrejtély. Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó! Mit csinálsz, Pokolyó? Mi ez? Egy rém! Jaj, te jó ég! Ez a rajz tényleg rémisztő, Pokolyó. Nagyon megijesztettél. Na és mit csinálsz ezzel a rémmel? Bú! Rémizgetsz másokat? Kiket? Őket! Á, nézd, itt van Eli! Ahó, Eli! Eli, nézd csak! Itt egy rém! Hát igen, kék a lába. Észrevetted. Mit gondoltok, Eli tényleg megijedt a rémtől? Igazatok van, csak úgy tesz. Ne szomorkodj, Pokolyó, nagyon is rémisztő ez a rém. Ó, szörnyűséges! Segítség, segítség! Egy rém! Júj! Segítség, rém! Pátó, szerintem nézd meg. Lehet, hogy tényleg van ott valami rém. Segítség! Segítség! Fuss el, Pátó! Menekülj! Hát, úgy látszik, Pátót sem könnyű megijeszteni. Buta doboz! A Pokolyó! Oh, jaj! Jaj, ez nem valami jó. Pokolyó doboz a szundi madáron landolt. Eli, Pátó, ez nem Pokolyó. Higgyétek el! Segítene valaki? Pokolyó van a dobozban? Nem! Pokolyó nincs a dobozban! Jaj, szegény szundi madár. Gondolom szeretnél kijutni a dobozból. Barátaid biztos segítenének. De azt hiszik, valami rém vagy. Tessék, szundi madár! Mivel mindenki azt hiszi, hogy rém vagy, tényleg rém is leszel? Ajjaj!
Mi ez a csöngés? A telefon. Halló? Pato. Aré! Tűha, szerintem Szundi madárka készül valamire. Igen, Szundi madárka. Szundi madár van a dobozban. Hála az égnek, hogy rájöttél. Pokolyó, Eli, Pato! Nem kell félnetek, nincs itt semmiféle rém. Megmondjátok nekik, ki van a dobozban? Szundi madár! Ő van a dobozban! Látjátok, a rém mégsem rém, hanem csak Szundi madár. Tűha! Értem már! De jó, most már mindenkinek van saját rém doboza. Éljenek az ijesztő pofák! Éljenek a barátok! Pápa, nem sokára találkozunk! Pokolyó! Zaj a füleimnek. Itt van Pokolyó, Eli és Szundi madárka. Ha-ho! Ha-ho! Eli egy könyvet olvas. Mit szeretnél, Pokolyó? Nincs kedved semmihez? Unatkozom. Ne butáskodj. Mindig lehet egy csomó jó pofa dolgot csinálni. Keres valakit, akivel játszhatsz. Volna kedved labdázni? Játszunk. Na és te, Eli, szeretnél labdázni? Mi volt ez? Megmondjátok Pokolyónak, minek volt ilyen hangja? A labdának! A kukában! Azt hiszem, igazatok van. De milyen érdekes hang ez! Mi van nálad, Pokolyó? Még zajt! Nagyszerű! Csodálatos! Mi meg tapsoljunk, rendben? Ahó, Pato! Gyere te is zajongani velünk! Szúnyókálni szeretnél? Nagyon csöndben leszünk. Eli, Pokolyó! A zenétek eléggé, szóval vidám, de Pato aludni szeretne. Bocsánat, Pato. Nézzétek csak, ezekkel csöndesen is lehet játszani. Eli, szerintem nem kéne... Ajjaj! Várj! Megmondanátok a barátainknak, hogy Pato miért nem tud aludni? A zaj miatt! Túl nagy a zaj!
Többé nem fordul elő, Pato. Szép csendben maradunk, jó? Mi ez? Egy rádió? Telefon, tévé, mosógép, vekkeróra? Mit csináltok velük? Jaj, ne! Talán elég messze vannak, és Pato nem hallja meg őket. Ajaj! Figyelj csak, Pato! Na már megint jól megcsináltuk. Szegény Pato, hogy fog így elaludni? Mi ez? Altatódal. Értem. Zenével akarod álomba ringatni Pátót. Számoljunk mindannyian háromig. Egy, kettő, három. Pokolyó! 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 Bocsánat, ez nem volt igazán andalító. Hidd el, nem tehetnek róla, Pato. Ők megpróbálták. Mi lenne, ha segítenénk nekik csöndben játszani? Ó, szóval te leszel a karmester, Pato. Csodálatos. Ó, Pato. A Pato, már nem akarsz aludni? Ajaj. Hát jó, akkor éljen a zenélés. Éljen, hogy együtt játszunk. Pápa, nem sokára találkozunk. Pokolyó! Bú! Vajon hol lehet ma Pokolyó? Pokolyó! Jaj, Pokolyó, te megijesztettél. Értem. Ez az új játékod, ugye? Nagyon vicces. Na most meg hová tűnt? Jaj, mert megint te vagy. Erre nem is számítottam. Jaj. Na és most mire készülsz? De Pokolyó... Szerintem Pokolyó azt szeretné, ha mindannyian együtt kiáltanátok vele, hogy bú. Mehet? Egy, kettő, három. Bú! Hallgass ide, Pokolyó, nem mindenki szereti ezt az ijesztgetős játékot. Ugye Lulára nem akarsz rá kiabálni? Nem. Akkor jó. Ajaj. Szegény Lula. Pokolyó, ugye nem arra gondolsz, hogy... Jaj...
Azt szeretnéd, ha Pokolyó újra megijesztene? Bú! Nagyon jól érzed magad, igaz? Figyelj csak, Pokolyó! Tudod, hogy Pátó mennyire érzékeny? Talán őt nem kellene... Bú! Jaj, Pátó! Ez elég ijesztő volt. Bú! Te jó ég! Tiszta a levegő? Igen, ez a megoldás. Egy kellemes, ellazító zuhanyozás. Itt a tengerfenekén végre találsz egy kis békét és nyugalmat, Pátó. Bú! Ó, de fárasztó. Á, igen, víz. Bú! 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 Pokolyó! Nem gondolod, hogy ez már azért egy kicsit túlzás? Én nem. Jaj, szegény Pátó. Elmondanátok Ellinek, hogy Pátó miért van ennyire megrémülve? Mert megijesztették. Pokolyó megijesztette. Azt akarod, hogy mindannyian azt mondjuk, hogy bú? Rendben. Felkészülni. Egy, kettő, három, bú! Pokolyó, légy megértő. Ha te ijesztgetsz másokat, akkor hagyd, hogy ők is ijesztgessenek téged. Nem is olyan vészes, ha rád kiáltanak, hogy bú! Tulajdonképpen egészen vicces. Pátó, te is kiálthatod ám, hogy bú! Bú! Jaj, jaj, most tényleg megijedtem. Éljen Pokolyó, éljen Pátó, éljenek a játékok! Bú! Ha-ha, ez jó volt, ugye? Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó! Pátó tojása. Ha-ho, Pátó! Tű! Hát ez meg mi a csuda? Megmondjátok Pátónak, hogy mi ez? Ez egy tojás, Pátó! Egy nagy tojás! Úgy bizony, jól mondjátok, ez egy tojás. Csodálatos! Aha, ha-ho, Pokolyó! Ahó. Labda! Labda? Ajaj, de hát ez... Ne, Pokolyó, ez nem az, aminek hiszitek. Tudjátok, ez nem labda. Amit Pátó elvitt, az egy tojás. És ezzel a tojással nem sokára történik valami. Ki kell belőle valaki? Ugye már értitek, miért olyan fontos Pátónak ez a tojás?
Ajaj, itt az idő, itt az idő. Ez... Ez egy pók. Úgy látszik, a tojásokból nem csak kis kacsák kelhetnek ki. És egyesek félnek a pókoktól. Még a babapókoktól is. Sajnos, babapók, azt hiszem, Pato megijedt tőled. Pato, nem olyan rémisztő ez a babapók. És úgy látom, megszeretett téged. Itt van Pokolyó és Eli. Ahó! Hajaj! Szerintem még mindig félnek a kis póktól. Azért nem akarnak játszani veled. Baba pók, Pato papa játszani szeretne valamit. Azt szeretné, ha megszámolnád az összes követ, amit itt találsz. Pato, most már mehetsz játszani Pokolyóval is Elivel. Ó, babapók talált egy követ. Pato papa azt mondja, számolj csak tovább. Megmondjátok Pátónak, mit szeretne Pók baba? Labdázni szeretne! Játszani! Úgy bizony, igazatok van, játszani szeretne. Ahó, Szundi madárka! Pato azt mondja, fogd a ceruzát és színezgess, babapók. Mi ez? Megmondjátok Elinek és Pokolyónak, kirajzolta nekik ezt a gyönyörű képet. Úgy bizony. Ó, de aranyos. Tudtam én, hogy amint megismeritek egymást, azonnal jó barátok lesznek. Éljen, Pato! Éljenek az új barátok! Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó! Új vendég a bolygón. Mi ez a hang? Úgy látom, az űrből jött egy látogató. Esetleg köszönjünk neki mindannyian. Rendben? Akkor rajta. Szia, űrlény! Ajaj. Úgy látom, félénk egy kicsit. Semmi baj, semmi baj. Barátok közt vagy, kis zöld űrlény.
Köszöntelek a bolygónkon. Először jársz itt? Akkor hadd mutassalak be pár barátunknak. Egyébként békés szándékkal jöttél, ugye? Szerintem te is jóban leszel a barátainkkal. Hűha, mi ez? Jaj, ő Pokolyó. Jaj, ne, Pokolyó, várj! Pokolyó! Szeretnélek bemutatni valakinek. Nem, nem, fölötted van, Pokolyó. Pokolyó, a barátunk elég félénk, úgyhogy légy nagyon kedves hozzá. Így már jobb. Igen! Pokolyó, emlékszel? Kedvesem. Megmondanátok, hogy kinek a hangja ez? Ajaj, megint a szemébe csúszott a kalapja. Pato, Pato! Állj meg, Pato! Megrémíted az új barátunkat. Bári! Hű, ez nem sokon múlott. De hová tűnt az űrlény? Ó, hát itt vagy! Figyelj, borzasztóan sajnálom, ami történt. Pato általában nem ilyen. Ismerd meg Elit. Nincs mitől félned. Nagyon kedves hölgy. Ajjaj. Hát ez elég szerencsétlenül alakult. Ajaj. Hát ez nagyon nem jó. Barát. Ha-hó, kis barátunk! Hát itt vagy! Nézd csak, Eli és Pato! Látod, teljesen ártalmatlanok. Mit gondoltok, köszönjön Pokolyó és az űrlény Elinek és Patónak? Hoppá! Hát ez nem sült el valami jól, igaz? Ne aggódj, szerintem csak megijedtek tőled. Ó, már jönnek is! Figyelem, mindenki! Szeretném bemutatni nektek új űrlény barátunkat, az űrből érkezett. Látod? Tudtam, hogy amint megismeritek egymást, rögtön jó barátok lesztek. Mi ez? Ó, ezek biztos a szülei. Talán azért jöttek, hogy hazavigyék a kis barátunkat. Nagyon kedves a kisfiad. Igazán jól éreztük magunkat, űrlény mama. Ó, értem, szóval te az űrlény papa vagy. Ajaj,
Mindjárt elmennek a barátaink, és Pokolyó meg Elli nincsenek itt, hogy elköszönjenek új barátjuktól. Úgy látom, most már indulnak. Milyen kár. Láttátok ezt? Ő, nézzétek! Pokolyó és Elli eljöttek elbúcsúzni. Köszönjünk el mind az űrlényektől, rendben? Sziasztok! Éljenek az új barátok! Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó! Űrzűr. Nézzétek, itt van Pokolyó, Pátó és Szundi madárka. Ahó, halihó! Ha-ho! Hová mentek a zummantóval? Látogatóba. Meglátogatjátok az űrlény barátotokat? Segítsünk Pokolyónak megtalálni az űrlény barátját. Kiáltsatok egy nagyot, ha meglátjátok. Ott van! Ott az űrlény! Ott van, ott van! Nézd, Pokolyó! Megtaláltátok egymást. Nagyszerű. Ha-ha! Úgy látom, űrlény barátot szeretne körbevezetni a bolygóján. Jé, ez a táj nem csak a szemnek kellemes, hanem a fülnek is. Az űrlény még mást is szeretne megmutatni, Pokolyó. Szia! Tű, milyen szép innen a kilátás a többi bolygóra. Az ott egy gomb. Szeretnétek, hogy Pokolyó megnyomja azt a gombot? Igen! Nyomd meg a gombot! Láttátok? Csodálatos! Szundi madárka nagyon jól érzi magát. Szia! Buborékok! Tű, ez tényleg csodálatos bolygó. Ajaj! Hűha! Ez nem valami jó. Hová tűnt? Megmondanátok Pokolyónak, hogy hol van az űrlény barátja? Nézd! Ott van mögötted! Igen, hű, tényleg ott van. Ügyesen megmentetted, Pokolyó. Akkor hát, előre! Mi ez? Valami erdőféle? Mi az űrlény barátunk? Azt mondod, hogy eltévedtünk? Pokolyónak van egy terve. Arra? Ugye tudjuk, hol vagyunk, Pokolyó? Eltévedtünk! Jaj! Ja. A
Az biztos, hogy eltévedtünk. De Pokolyó, azért még nem kell megijedni. Gondolkozzunk. Buborékok? Korábban is láttunk buborékokat, igaz? A buborék kráterek! Megtaláltad őket! Nagyszerű ötlet! Fentről pontosan látod, hol vagy. Na, lássuk csak. Felismertek valamit? Az űrfákat, a villogó bolygókat. Megmondanátok Pokolyónak, láttuk-e már ezeket korábban? Igen, a bolygókat! A villogó bolygókat! Úgy bizony, a villogó bolygókat már láttuk korábban is. Menjünk arra felé. Szundi madárka! Mi ez? Mintha dobolást hallanék. Mit gondolsz, Pokolyó, ki dobol? Pato! Tényleg, Pato! Hurrá! Megtaláltad! Hová tűnt az űrlény barátunk? Megtalálta a zummantót. Éljen, Pokolyó! Éljen, hogy megtalálta a helyes utat! Pápá, nem sokára találkozunk! Pokolyó! Mi van a dobozban? Ha-ho, Pokolyó! Ha-ha! Egy doboz. Doboz. Igen, egy doboz. Csodás dolog egy ilyen doboz. Annyi mindent lehet vele csinálni. Annyi minden lehet belőle. Rum, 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 rum. Pokolyó most eljátsza, hogy a doboz... Rum, rum, rum. Mit játszol, Pokolyó? Mi most a dobozod? Bip, bip. Rum, rum, rum. Ti tudjátok? Mit játszik, Pokolyó? Rum, mi a doboza? Rum, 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 rum. Autó! Azt játsza, hogy egy autó. Úgy bizony, autó. A doboz egy autó. Pokolyó, nézd! A doboz egy autó. Rum, rum, rum. Oda nézz! A doboz autód magától mozog, mint egy igazi autó. Úgy látszik, Elinek támadt egy jó ötlete. Mi lehet még a dobozból? Legyen most asztal. Bár eléggé különös asztal. A doboz újra elslisszolt. Thank you.
Úgy látom, Pátónak is támadt egy ötlete, hogy mi legyen a doboz. Mindjárt fellép rá, hogy elérje azt a zamatos almát. Ne. Hoppá! Igen. Hát félek, hogy ez a doboz nem olyan, mint a többi doboz. Tudjátok, miért szalad el állandóan? Hadd segítsek egy kicsit. Van valami a belsejében. Az a valami nagyon-nagyon barátságos. A füle kajla és folyton csóválja a farkát. Kitaláljátok, mi az? Na és ti? Meg tudjátok mondani a barátainknak, hogy micsoda, vagy kicsoda van a dobozban? Hogy mi mozgatja? Lula! Úgy bizony, Lula az! Lula? Lula mindvégig benne volt a dobozban. Tudjátok, szerintem Lula nagyon szereti ezt a dobozt. Vajon mit csinálhatnánk ebből a dobozból, hogy még több időt tölthessen benne? Hát ez is azt mutatja, hogy az ember sok mindenre használhat egy dobozt. Sőt, mi több, a kutya is. Éljen Pokolyó! Éljenek a dobozok! És éljen Lula is! Pápa, nem sokára találkozunk! Podzilla. Hó, oh, Pokolyó és Pátó! Ha. Mit nézegettek? Tyű, egy képregényt! Mekkora hatalmas, ijesztő szörnyetegek! Szörnyek! Biztos a hangjuk is rémisztő. Tudsz ijesztő szörny hangon kiabálni? Rajta, gyerekek, kiabáljunk ijesztő szörny hangon! Ez nagyon rémisztő. Ó, mi volt ez? Egy játékautó. Ó, szerintem menj az útjából, Pokolyó. Vajon hová megy? Szerintem Pátót a szörnyek jobban érdeklik, mint az a kocsi. Kocsi! Siess, érd utol, Pokolyó! Oh, egy játékváros. Bámulatos. És mintha az egész kockákból épült volna. Pátó, ezt látnod kell! Hidd el, tetszeni fog. Úgy néztek ki, mint két óriás.
Miben mesterkedtek? Értem. Pokolyó lesz a majom szörny, Pátó pedig a rémisztő sárkány szörnyet. Hey, várj egy percet, Pokolyó! Pátónak igaza van. Pokolyó, ő a sárkány szörnyetek, te pedig a majom szörny vagy. Rendben. Nagyon jó, Pokolyó! Mik ezek? Aprócska lények? Nem vette észre őket. Pokolyó nem vette észre ezeket a szegény kis lényeket, mert annyira élvezi, hogy ilyen rémisztő. Szerintem Pokolyó és Pátó halálra rémítik őket. Na de, Pátó! Várjatok, én... Ó, ne! Ajaj, Pokolyó, Pátó, most már elég ebből! Pátó, Pokolyó, hagyjátok abba ezt a játékot! Ez most már tényleg túlzás! Pátó! Pokolyó! Jaj, akkora zajt csapnak, hogy nem hallják a hangomat! Kiabáljuk együtt azt, hogy elég! Ez az egyetlen esélyünk! Mehet? Hagyjátok abba ezt a játékot! Pokolyó, romba döntötted ezeket az épületeket, pedig apró lények élnek bennük. Azért nem látod őket, mert elbújtak. Nézd csak be ide, ebbe a házba! Látjátok, szerintem halálra rémítettétek őket. Barátok! Így is félnek tőled, Pokolyó. Miközben szörnyetegest játszottatok, romba döntöttétek az egész városukat. Ezt valahogy rendbe kell hoznotok. Szerintetek mit csináljanak? Építsék fel újra a várost. Építsék újra! Remek ötlet! Igen, ezt kell tenniük! Na, így már sokkal jobb! Gyertek vissza, apró lények, ne féljetek! Minden újra a régi. De... Pátó hol van? Tű, építettél nekik egy vidám parkot is. De szép. Pátó, te vagy a vidám park. Tű, de eredeti. Éljen Pokolyó és Pátó, éljen a figyelmesség. Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó! A haragos űrlény. Ahó! Mi ez a hang? Ahó! Bocsánat. Nem akartalak megijeszteni. Nem, hát persze, dehogy is. Egyáltalán nem ijedtél meg, egy kicsit se. Dehogy. Na és hová mész? Pokolyó világát keresed? Tényleg? Hát mi tudjuk, hogy lehet eljutni Pokolyó világába. Természetesen szívesen útba igazítunk. Ha,
Mi olyan vicces? Semmi? Jól van. Útba igazítanátok az űrlényt. Elmondanátok neki, hogy jut el Pokolyó világába. Arra menj! Kövesd a nyilat! Igen, arra kell menni. Kövesd a nyilat! Jó utat! Itt vagyunk. Egyébként békés szándékkal jöttél, igaz? Nem! Nem? Ajjaj! Csűha! Úgy látszik, az űrlény gonosz tervet forgat a fejében. El akarja foglalni Pokolyó világát. De nézzétek, milyen kicsi! Jaj, és milyen aranyos! Valentina azt mondja, köszöni a kalapot, űrlény cimbora. Valentina, az űrlény azt mondja, azért jött, hogy ő legyen itt a király. Nem azért, hogy kalapokat csinálj. Pokolyó? Szeretnélek bemutatni ennek a kis űrlénynek, aki azért jött, hogy... Játszunk! Nem egészen. A bolygód uralkodója szeretne lenni. Eli! Ahó, Eli! Megmondja valaki Elinek és Pokolyónak, hogy honnan jön ez a hang. Az űrlényből! Rájöttél! Úgy bizony. Ajaj. Hát itt vagy. Ajaj, összenyomódtál. Újra a régi vagy. Mi lenne, ha játszanál egy kicsit, mielőtt elfoglalod a bolygót, űrlényke? Ajaj. Pato, az űrlény azt parancsolja, hogy vidd el a virágokat balra. Pato egyetért veled, űrlényke. Tényleg jobban mutatnak ott a virágok. Örül, hogy megmondtad neki, mit csinálja. Azt mondod, a kerítésen túl minden a tiéd? És senki sem mehet át? Nézzétek, az ugrálást mindenki élvezi. Vigyázz, Eli! Eli, az űrlény megpróbál rád ijeszteni. Ó, tönkre ment a játék ágyú. Ó, ne, űrlényke, ne sírj, nem olyan vészes. Mi lenne, ha kicsit abba hagynád a világhódítást, és inkább barátkoznál? Mind a barátaid leszünk. Egészen addig, amíg barátságos vagy, igaz? Lesztek az űrlény barátai, hogyha barátságosan viselkedik? Leszünk a barátaid! Szeretünk űrlényre! Csak légy barátságos, ennyi az egész. Na, így másokkal jó. Lehet, hogy a világot nem foglaltad el, űrlényke. De a szívünket igen. Éljenek a békés játékok!
Éljenek az új barátok! Pápa, nem sokára találkozunk. A haragos űrlény visszavág. Halihó, derég találkoztunk. Biztos a barátaidhoz mész. Ja, értem. Újra el akarod foglalni a világot. És mégis hogyan tervezed? Sajnos nem igazán értem. Ez a bonyolult szerkentyű valójában távirányító. Úgy működik, hogy mindenkiben agyat cserél, amitől persze rossz kedvük lesz, te pedig uralkodhatsz az egész világon. Hát ez nem valami szép. Ajaj, ez a kütyű tényleg működik. Te most tényleg a haragos űrlény vagy? Ajaj. Gyönyörű ez a festmény, Pato. Remek! Köszönjük! Így ezerszer jobb lett Pato festménye. Ajaj, Pokolyó! Valentina azt hiszi, te vagy az űrlény. És úgy látom, beléd szeretett. Sajnálom, Valentina kisasszony, de ő nem az, akinek hiszed. Nem, nem viccelek! Ő nem az űrlény, hanem Pokolyó! Eli belemerült egy jó könyvbe. Nagyszerű! Eli sosem repült még ilyen magasra. Ez egy újabb jó cselekedet mára. Megértelek. Vissza akarod kapni a testedet? Hmm.
Szeretnél mindent visszacsinálni? Hű, ebben reménykedtem. Figyelj csak! Ha jobban belegondolsz, tényleg meghódítottad a világot. Mindent jobbá tettél. Na? Csodás! Ezt meg kell ünnepelni! Narrátor Galambos Péter. További magyar hangok. Viber Janka, Majer Jászmin, Morandejra Bernát Szofia. A szinkront a KEDD megbízásából a Gaston Stúdió készítette.